Azt hiszed, hogy egy jó outfit megalkotása ott fejeződik be, hogy beraksz egy klassz fülbevalót és hogy belövöd a hajadat? Hát én ezzel azért tudnék vitatkozni. A párfüm az utolsó puzzle darab, ami megkoronázza a megjelenésedet. Ugyanolyan fontos, mint egy klassz táska vagy egy szép cipő, csak éppen láthatatlan, de mégis mindenki érzi. Egy jól megválasztott illat azonnal karaktert ad, egyfajta mélyebb benyomást tesz, és sokkal többet mond el rólad, mint az öltözék maga. A mai videóban 3 nagyon izgalmas dologról lesz szó. Először is megnézzük, hogy a párfüm hogyan válik az egyik legjobb kiegészítőddé, hogyan tudod befolyásolni vele a környezetedet, hogyan gondolkozz arról, hogy milyen történetet mesél rólad a párfümöd. A párfümök világa tényleg folyamatosan változik, egy abszolút fluid dolog, és ha szeretnél napra kész maradni az illatok játszmájában, erről is fogunk beszélni, megbeszéljük azt, hogy mik a legújabb trendek, irányzatok a párfümök világában. Végül pedig megmutatom nektek, hogy én milyen új illatokat szereztem be. Lesznek köztük tényleg a legfrissebb újdonságoktól kezdve igazi klasszikusokig, de természetesen nem hagyjuk ki az olcsó, pénztárcabarát verziókat sem, ahogy ugye erre mindig is nagy hangsúlyt fektetek a csatornán, úgyhogy ha érdekel ez a téma, akkor vágjunk is bele. Én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom, és Svédország legnagyobb sminkiskolájában vagyok vezető sminktanár, ezen kívül okleveles illatszakértő is vagyok, úgyhogy ha érdekelnek ezek a témák, akkor meg is kérlek, hogy gyorsan iratkozzál föl, nyomd meg a kis csengőcskét is, és így nem maradsz le semmilyen klassz videóról. A mai videó nem csak izgalmas témákat tartogat a számodra, hanem egy nyereményjátékot is. Úgyhogy, ha szeretnél nyerni egy Chanel Coco Mademoiselle testápolót, akkor mindenképpen maradj itt velem a videó végén, és el fogom árulni a nyereményjáték részleteit. Biztos veled is volt már olyan, hogy valakire nem is emlékeztél egy bulin, hogy mit viselt pontosan, vagy egy találkozón, de az illata valahogy nagyon-nagyon mélyen megragad benned, vagy biztos vagyok benne, hogy olyannal is találkoztál, aki tényleg tökéletes volt tetőtől talpig, de mégis valahogy egy taszító illatot éreztél körülötte, egy taszító illatfelhőt. Az illatok sokkal többet mondanak el rólunk, mint ahogy gondolnánk. Olyanok, mint egy titkos kód, a tudatalattinkat befolyásolják és formálják mások véleményét rólunk. Ma megmutatom neked azt, hogy hogyan használhatod ezt a fegyvert tudatosan. Az emberi szaglás és az illatokkal kapcsolatos élmények, azok szorosan kapcsolódnak az agy bizonyos területeihez, amik az érzelmekért és az emlékekért felelősek. Ez a közvetlen kapcsolat magyarázza azt, hogy mennyire gyorsan és könnyedén tud előhívni egy érzést vagy egy emléket egy bizonyos illat. Biztos veled is volt már ilyen, hogy megéreztél egy illatot, és egyszerűen visszarepített a gyerekkorodba. Egyes kutatások szerint a szaglás által előhívott emlékek azok sokkal intenzívebbek, illetve pontosabbak, mint bármilyen más érzékszervünk által előhívott emlékek, mint a tapintás, vagy a látás, vagy bármilyen más érzékelés. A szaglás által előhívott emlékek sokkal pontosabbak, és sokkal mellbevágóbbak is sokszor. Ezért fordulhat elő, hogyha megérzed az anyukád régi párfümjét, vagy egy olyan párfümöt, amit egy nagyon boldog, vagy éppen egy nagyon szomorú időszakodban viseltél, akkor ezeket az emlékeket nagyon intenzíven tudod átélni, csak azáltal, hogy megszaglászod ezeket a párfümöket. De hogyan hasznosíthatjuk ezt a furcsa funkcióját az agyunknak? Többféleképpen. Az egyik az, hogy kialakítasz egy illatot, ami a védjegyeddé válik. Gyakorlatilag ez a legpénztárcabarátabb megoldás, mert egyetlen egy párfümre van szükséged, amit minden szituációban éjjel-nappal viselni fogsz, és gyakran, hogyha belépsz egy szobába, az emberek tudni fogják, hogy te vagy az, aki éppen megérkezett, hiszen az illatod az előhírneke az érkezésednek. De ezt természetesen ki lehet használni nagyon-nagyon komplikált és komplex módon is. Például, hogy bizonyos illatokat összekapcsolsz bizonyos eseményekkel. Ez egy egészen komplex dolog, de egy picit megpróbáljuk beleásni magunkat, hogy hogyan tudod befolyásolni, illetve manipulálni az embereket körülötted. De viccet félretéve, a megfelelő illattársítás a megfelelő helyzetben nagyon-nagyon elő tudja segíteni, hogy a megkívánt benyomást érd el.
Nyilvánvalóan teljesen más hatást szeretnél elérni egy üzleti tárgyaláson, vagy egy barátnői találkozón, vagy egy randevún. A lényeg, hogy ezekhez a megfelelő illatot választ, hogy minél többet ki tud hozni a helyzetből. Az illatok tudatos megválasztásával, illetve használatával nem csak emlékezetesebbé teheted magad mások számára, hanem befolyásolhatod is, hogy milyen emlékeket, illetve érzelmeket váltasz ki belőlük. Az illatok környezetünkre való hatásáról hamarosan beszélünk egy kicsit bővebben, de természetesen ezeknek a parfümöknek, illatmolekuláknak a saját hangulatunkra is van befolyása. Gondolj bele, biztos vagyok benne, hogy neked is van olyan illat, amit ha megérzel, egyszerűen visszarepít egy ilyen boldog időszakodba, vagy a gyerekkorodba. És akár képes arra, hogy teljesen megváltoztassa a hangulatodat. Egyébként nekem is van ilyen, és képzeljétek el, hogy bementem egy turiba, és itt nagyon sokszor lehet a turikba, vagy hát second hand boltokba parfümöket is kapni, és a leges-leghátsó polcon kiszúrtam egy ópiumot, egy régi ópium parfümöt, úgyhogy hát nem is hezitáltam, hanem rögtön lecsaptam rá, mert nekem ez az ópium parfüm nyilvánvalóan viselni, ez most nagyon, nagyon erős, már a 80-as évek illatai azok már egy kicsit túl haladottak, egy kicsit túl erősek, egy kicsit túl brutálisak. De nekem egyszerűen fantasztikus. Az anyukám hordta ezt az illatot gyerekkoromba, úgyhogy én, hát nem sok volt benne, látjátok, most már csak ennyi van, mert el is fújogattam, de hát nyilván nem is volt tele, és lefekvésen szoktam magamra fújni, mert egy olyan klassz, meleg, gyerekkori illattakaróba burkol be, amitől úgy érzem, hogy sokkal klasszabbul alszom, sokkal vidámabb vagyok, és jobban is ébredek. Úgyhogy biztos vagyok benne, hogy nektek is vannak ilyen illatok. Nekem egyébként az ilyen vidító, vagy hát ilyen pozitív hatást keltő illatok, azok általában a vaníliás, édes, krémes illatok, de mindenkinek megvan a saját illat antidepresszánsa, úgyhogy gondolkozz rajta, hogy belőled milyen illatok váltják ki ezt a hatást. Tudományosan is bizonyított tény, hogy bizonyos illatjegyek hatással vannak az agyunkra, a hippokampuszra, illetve az amigdalára, és bizonyítottan segítenek a stressz csökkentésében, abban, hogy könnyebben elaludj, hogy egy kicsit energetizáljanak, úgyhogy ezeket az illatokat a napi ritmusodban, illetve a napi hangulatot kialakításában is tudod használni. Általában a melegebb, édeskésebb illatok, mint a vanília, a tonkabab, a karamell, mandula, általában ezek egy ilyen komfort illat, egy olyan pihe-puha melegséget adó illatok, amik egyfajta érzelmi biztonságot nyújtanak. A levendula, szantáfa, pézsma, ők egyfajta nyugtató hangulatot adnak, és oldják a belső feszültséget. A citrusfélék, a narancs, a bermagot, a citrom abszolút energetizáló, frissítő hatásúak, és segítik beindítani a napodat. A fűszeres jegyek, fahéj, gyömbér, kardamom, kávé is egyébként, ezek egy kicsit nehezebb, melengető illatjegyek, vitalizáló hatásúak, önbizalmat adnak. Gondolj bele, nagyon sokszor lehet kapni ugye ezekben a párologtató, szobaillatosítókban ugye ilyen illóolajakat, és ezek az illóolajak is ezért lettek kifejlesztve, hogy valamilyen hangulatba hozzanak, így van? Úgyhogy erre tökéletesen alkalmas az általad választott parfüm is. Érdemes ezt is kihasználni. Szóval amikor legközelebb úgy érzed, hogy szükséged van egy kis extra boostra, nyugtatásra, energetizálásra, gondold át, hogy milyen illattal tudnád befolyásolni a hangulatodat. Hogyha egy kicsit letört vagy depis, lehet, hogy egy klassz parfüm, a megfelelő parfüm tud rajtad segíteni. Na de térjünk vissza a manipulációhoz. Természetesen ezt csak idézőjelben értsd, ezt a manipulációt, de az tény, hogy az illatunk nagyban befolyásolja azt, hogy hogyan érzékelnek minket mások. Ha jól választod meg a parfümödet, az lehet olyan, mint egy titkos üzenet, egy névjegykártya, ami már akkor kommunikál rólad, mielőtt megszólalnál.
Milyen hatást szeretnél elérni? Gondold ezt át. Bizonyos alkalmakkor. Magabiztos szeretnél lenni, szeretnél könnyen megközelíthető lenni, olyan, akivel könnyű beszédbe elegyedni, romantikus, nagyon nőies szeretnél lenni, vagy éppen domináns. Minden illatcsaládnak megvan a saját üzenete, amit okosan megválasztva különböző alkalmakkor kicsit erősítheted azt a hatást, azt a képet, azt a sztorit, amit el szeretnél mondani magadról. Ez egy nagyon okos kis kiegészítő lehet, úgyhogy érdemes rajta gondolkodni, és érdemes okosan választani. Most kicsit ássunk bele ezeknek a mélyére, el fogom mondani, hogy milyen hatása van ezeknek az illatoknak, hogy milyen alkalmakra érdemes őket használni, hogyan tudod befolyásolni velük az érzékelést, a te érzékelésedet, és fogok neked példákat is mondani, hogy milyen párfümök képviselik a legjobban az illatcsaládot, drágább, illetve pénztárcabarátabb kategóriában is. A friss és tiszta illatok általában az ártatlanságot, illetve a kifinomultságot jelképezik. Ezek az illatok általában azt szokták sugározni, hogy a viselőjük nagyon kifinomult, inkább a minimalizmus híve, nem szeret annyira kitűnni a tömegből, annélkül szeretné vonzani a figyelmet, hogy túlságosan kiabálna. Nem erőltet túl semmit, a saját természetes eleganciája az önmagáért beszél. Ezek a friss, citrusos, illetve kicsit púderes, szappanosabb, tisztaság illatok általában a könnyedség érzetét keltik. Ezek nagyon barátságos illatok. Akik ezt az illatot viselik, azok általában azt az érzetet keltik a környezetükben, hogy könnyen megközelíthetőek, viszonylag egyszerűen hozzájuk lehet szólni, szóval nagyon hatásos egyébként, hogyha egy új munkahelyre mész, vagy egy új társaságba, hogyha egy ilyen illatot használsz, mert ez nem kelt semmilyen nagyon erőteljes érzelmet, hanem sokkal inkább a megközelíthetőséget hangsúlyozza, a barátságosságot. Általában, amikor ezt az illatot megérezzük, ez egy nagyon üde, ápolt illatot ad, sokszor egy tiszta szappanos bőrre emlékeztetnek ezek a párfümök. Ezek az illatjegyek általában nagyon sokszor a citrusfélék, a narancsvirág, uborka, grapefruit, nagyon gyakran az aldehides jegyek is ide tartoznak, fehérvirágok, bazsarózsa, sokszor szokták használni ezeket a zöld jegyeket is egyébként, mint a frissen vágott fű, vagy ezek a nagyon ilyen herbálos növényi illatok is ezt az érzetet erősítik. A pézsma, a cédrus és a borostyán pedig az alapjegyben adnak egy ilyen nagyon klassz bőrillatot, egy ilyen nagyon klassz tisztaságillatot, egy melegséget ennek a párfümcsaládnak. Az én abszolút legkedvencebb illatom ebben a családban az Zarco Parfümnek a Muse párfümje, egy nagyon különleges, borzasztóan egyszerű, de olyan illat, ami addiktív, legalábbis az én számomra. Ha nagyon egyszerűen akarom fogalmazni, öblítő illata van, nyilvánvalóan ennél sokkal több, de egy annyira otthon, melegség, tisztaság, abszolút ilyen érzeteket kelt bennem ez a párfüm, nagyon erős, nagyon tartós, nem annyira erős, hogy tolakodó legyen, de azért úgy lehet érezni, egy abszolút tisztaság és ártatlanság érzetet ad, az egyik kedvenc illatom. De egyébként, ha ezeket az illatokat szereted, akkor nagyon tudom ajánlani a clean párfümöket is. Ezeket is majdnem, gyakorlatilag az összeset kipróbáltam. Van erről egyébként egy videóm is, ide valóban majd belinkelem nektek. Ez a párfüm család, ez olyan illatokra specializálódott, amik tényleg ezt a teljes természetességet adják. Lehet találni szappanillatú, bőrillatú, tehát úgy értve, hogy emberi bőrillatú párfümöket, eső, meleg pamut, friss mosás, tehát ilyen típusú illatokat lehet kapni ebben a márkában. Ha valami olcsóbb kategóriát keresel, kicsit pénztárcabarátabb, akkor a Nivea-nak is van egy Nivea nevű illata, ami abszolút a Nivea krémnek a klasszikus illatát adja vissza. Én szerintem ez is egy fantasztikus illat, ugyanezt az érzetet adja, mint a korábbi párfümök, amikről beszéltem, csak töredék áron, úgyhogy ezt is érdemes kipróbálni.
Hogyha te egy nagyon nőies karakter vagy, és mondjuk egy olyan szituációban vagy, amikor abszolút szeretnéd hangsúlyozni ezt a nőiességet, legyen szó akár egy buliról, vagy egy randevúról, akkor érdemes ezeket a klasszikus nőies, elegáns párfümöket használni. Ezek az illatok tényleg időtlen nőiességet és eleganciát sugároznak. Az ilyen illatok viselői mindig kifinomultságot, nőiességet, romantikát és egyfajta klasszikus eleganciát képviselnek. Az elegancia sosem megy ki a divatból, így azok sem, akik ezt a fajta párfümöt viselik. Ezek az illatok azt sugallják a viselőjükről, hogy az ízlésük az klasszikus, kifinomult. Ezek a rózsás, púderes illatok mindig egyfajta melegséget, egy abszolút nőiességet, intimitást közvetítenek, és nagyon gyakran nosztalgikus érzéseket keltenek. Ezek az illatok olyan ember benyomását keltik, aki tudja, hogy mit akar, de ezt finoman és természetesen, nőiesen éri el. Hogy mikor viseld ezeket az illatokat? Nyilvánvalóan meghittebb eseményeken, randevúkon, esküvőkön, tökéletes választás. Ha azt szeretnéd, hogy az illatod egy meghitt, lágy emléket hagyjon a másikban, egy abszolút nőiesség eszenciáját, akkor mindenképpen ez egy jó választás. Akkor is nagyon jó választás, hogyha randevúzni mész, mert ez nem egy lehengerlően szexi kategória, hanem pont annyira nőies, amennyire nőiesnek kell lenni egy első randevún például, amikor még az ismerkedési fázisban vagytok, nem akarod lehengerelni a partneredet, vagy a randi partneredet, de ezt a finom nőiességet szeretnéd sugallani, már amennyiben te egy ilyen finom és nőies típus vagy. Nyilvánvalóan ez jó, hogyha összhangban van a ruházatoddal is. Általában ezeknek a romantikus nőies párfümöknek az első és legfontosabb, legjellemzőbb illatjegye az a rózsa. Hát pink, rózsa, szerelem, romantika, természetesen a rózsa illik hozzá a legjobban. De egyébként az íris, a magnólia, a lilium, ezek a nagyon klassz, romantikus virágfélék, a pézsma, egy kis vanília, tonkabab, egy kis gyümölcsösség, mint például a barack vagy a körte, ezek remekül illenek ehhez a nagyon nőies és kifinomult kategóriához. Amit én a legjobb képviselőjének tartok ebben a kategóriában, az a Miss Dior, vagy az eredeti, vagy a Blooming Bouquet, mind a kettő megfelelő, ez adja ezt az abszolút kis rózsaszín hercegnős feelinget, ezt a nagyon nőies irányvonalat. A Miss Dior az egy inkább időtlenebb, klasszikusabb változata, míg a Blooming Bouquet az egy kicsit könnyedebb, lányosabb változat. Na és akkor jöjjön az én abszolút kedvencem a rózsás kategóriában, és lehet, hogy elcsépeltnek hangzik párfüm imádók körében, de a Parfums de Marly-nak a Delina illata az maga hogyha a nőiességet kellene megfogalmazni párfümben, nekem a Delina lenne az. Ez egy abszolút luxus párfüm, úgyhogy az ára is borsos, de maga az illat az egészen fantasztikus. Gyakorlatilag rózsaszín üvegben. Itt a rózsát egy kicsit megbolondították egy kis licsivel, egy kis szerecsendióval, egy kis fűszerességgel, és ezért lesz annyira érdekes ez az illat, de mégsem túlságosan bonyolult. A nagyon potens illat nagyon sokáig tart, és viszonylag erős is, úgyhogy aki szereti az ilyen típusú illatokat, a Delina az egy tökéletes választás, szerintem egészen elképesztő illat. Természetesen mondok nektek megfizethető kategóriát is, egy másik kedvencem, egy filléres kategória, a Zarának a Rose Gourmand nevű illata, ami hát tényleg fillérekbe kerül, de mégis elképesztően jó illat, és nagyon-nagyon erős, és nagyon tartós. Ez nem annyira komplex, mint a Delina, de sokszor az egyszerűségben van a szépség, úgyhogy ezt is érdemes kipróbálni. Nem hagyhatjuk ki a szexi és érzéki illatokat sem, a csábítás eszközeit.
Ezek a párfümök azt üzenik, hogy nekem nem kell hangosan beszélni, zajoskodni, meg feltűnősködni, a párfümöm mindent elmond helyettem. Ezek az illatok azt sugallják, hogy a viselőjük az magabiztos, egy kicsit szexi, egy kicsit titokzatos, nem tesz ki mindent az asztalra, kicsit buja, magabiztos, szenvedélyes, és tudja, hogy mit akar elérni. Ezek az illatok általában hosszantartóak, és viszonylag erősek is, egy nehezebb illat. Általában estére szokták ajánlani ezeket a párfümöket, pont azért, mert hogy nagyon potensek, illetve elég nehezek, és hát beburkolják a körülötted levőket is, és nagyon sokszor, mikor elválsz a partnerettől, vagy azzal, akivel találkoztál, még az érzi a kabátján, vagy a ruháján az illatot, miután ugye megöleltétek egymást, és elbúcsúztatok, szóval egy ilyen kis szerelmes levelet hagyhatsz magad után a ruháikon. Ezek az érzéki illatok tényleg egy erős pszichológiai hatást tudnak kiváltani. Itt most nem beszélek a feromon párfümökről, erről is készítettem videót, ez egy teljesen más kategória, teljesen más hatással. Itt most ezekről az érzéki, szexi, füstös illatokról beszélek. Az ilyen illatok viselői gyakran ellenállhatatlanak és nagyon erős magabiztosságot sugároznak. Akkor válaszd ezeket az illatokat, amikor tényleg szeretnél kitűnni, és szeretnéd a tekinteteket magadra vonzani, szeretnéd, hogyha valaki megszólítana, hogyha szeretnél elcsábítani valakit, ezekben az esetekben érdemes bevetni ezt a párfümöt. Reggel, amikor mész az edzőterembe, nem feltétlenül ez a jó választás. Amikor dolgozni mész, és a főnököddel szeretnél valamit megbeszélni, vagy a fizetésedet megtárgyalni, ugyancsak nem tökéletes választás. Tehát ezeket inkább a magánprogramokra, és általában hát a romantikusabb alkalmakra érdemes tartogatni. Általában a vanília, a tonkabab, úgy pézsma, a szantálfa, ez is a krémességért felelős, nagyon sokszor a rózsa is szerepet kap ezekben az illatokban. Fekete bors, hogy egy kicsit megfűszerezzük ezt az illatot. Gyömbér, bergamot, rózsabors, ezek mind ezt a fűszerességet fokozzák, és adják meg ezt a szexisséget ennek az illatnak. A borostyán, és gyakran egyébként kicsit füstös jegyek is jellemzik ezt az illatot, ami egy extra mélységet ad neki. Nyilvánvalóan mindenkinek más jelent ez a szexi és elbájoló illat. Én nekem az abszolút befutó a szexi illatcsaládból az a Versace Cristal Noir. Én egyszerűen oda vagyok ezért az illatért, nem győzöm szagolgatni magam, mikor be vagyok vele fújva, és van egy nagyon, édessége, és egy nagyon erős mélysége is van ennek a párfümnek. De hoztam nektek egy olcsóbb változatot is, ami szerintem egyébként szintén egy érdekes illat, és abszolút bele illik ebbe a kategóriába, és nem sokszor beszélnek erről egyébként párfümös oldalakon, és ez a Revlonnak az Ice and Fire párfümje, ami egy filléres dolog tényleg. Ez egy elég régi illat, úgyhogy lehet, hogy van akinek egy kicsit ilyen, divatja múlt hatású lesz. Én számomra nem, én nekem nagyon-nagyon ízlik ez az illat. Ez egy ilyen keleties, virágosabb illat, ami egyébként nagyon-nagyon jól illik ebbe az illatcsaládba, tehát hogyha te szereted a keletiesebb típusú illatokat, akkor ez abszolút illik ide, tudsz vele csábítani. Azok a hölgyek, akik férfiak között dolgoznak az üzleti világban, gyakran érdemes egy picit dominánsabb, egy kicsit kevésbé nőies, talán unisex illatot választani, mert ezáltal egy kicsit komolyabban vehető. Ezek a domináns, kicsit maszkulinabb illatok nagyon gyakran tekintélyt és magabiztosságot sugároznak. Mivel nem mindenki szereti ezeket a kicsit maszkulinabb, kicsit uniszexebb illatokat, általában akik ezt viselik, azok nagyon gyakran karizmatikusak, tényleg komoly vezetői hajlammal rendelkező hölgyek, akik szeretnék hangsúlyozni ezt az erőteljességüket, ezt az egyediségüket. Általában ez az illat azt sugallja, hogy itt én diktálom a szabályokat, olyan, mint egy erőteljes készfogás,
amikor találkozol valakivel. Aki ilyen illatokat visel, az általában tisztában van az értékeivel, nem lehet csak úgy ledegradálni, nem kér extra figyelmet, teljesen természetesen uralja a teret, mint ahogy az illata is. Van egyfajta exkluzivitás és rejtélyesség, amikor ezt viseli valaki, nem mindenkinek áll jól. Tehát, hogyha te egy kicsit félénkebb, visszahúzódóbb ember vagy, akkor azt azért nagyon okosan válaszd meg, mikor egy ilyen típusú parfümöt viselsz, mert a személyiségednek illeszkedni kell ehhez a parfümhöz. De hogyha egy kis önbizalomboostot szeretnél, illetve tényleg egy férfiak által dominált környezetben vagy, és nem a nőiességedet szeretnéd hangsúlyozni, akkor mindenképpen ez egy jó választás lehet, legalábbis szerintem, mert nem feltétlenül a nőiességedet hangsúlyozott ki ezekben a szituációkban. Ezek az illatok általában határozottságot, karizmát, erőteljességet sugároznak. A bőrös, fás, kicsit füstös, talán még a keletiességeket hordozó parfümök is illenek ebbe a kategóriába. A bőr, a tömjén, a vetiver, a borostyán, nagyon sokszor dohányos illatok, füstös jellegű illatok is sokszor kerülnek ezekbe a parfümökbe. Szerintem az egyik legjobb képviselője ennek az irányzatnak, az a Tom Fordnak a Black Orchid illata. És ez a Black Orchid lehet, hogy sokaknak túlságosan nőies ahhoz képest, hogy ebbe a kategóriába tettem, de nekem ebbe illeszkedik, szerintem egy nagyon-nagyon határozott fellépésű illat, egy nagyon karakteres és nagyon egyenes parfüm. De tényleg ez a parfüm egy nagyon gazdag és mély illat, természetesen a virágossága adja ezt a picit nőiességet, extrém sokáig tart, és tényleg egy erős parfüm, nagyon potens. De természetesen szuper jó illatokat lehet találni, olcsóbb változatokból is. És hát megint a Zarához kell, hogy forduljak, mert a Zarát lehet szeretni, lehet utálni, de azért van egy-két olyan parfümje, ami tényleg nagyon oda tette magát, és ahhoz képest, hogy mennyibe kerülnek ezek a parfümök, ezek tényleg kincsek. És az egyik ilyen parfüm az az Energetically New York. Ez is egyfajta unisex illat, úgyhogy aki szereti ezeket az unisex, maszkulinabb illatokat, annak egy nagyon jó választás, egy nagyon érdekes és viszonylag különleges illat, úgyhogy nem egy ilyen generic Zara illat, ezt kifejezetten kellemesnek találom. És jöjjön az én kedvencem, a gurmé illatok, az ehető illatok. Én számomra ez a parfüm család, ez egy olyan érzetet ad, hogy édes vagyok, de nem mindig olyan ártatlan. Nyilvánvalóan ezek az édes ízekre alapuló parfümök az édesség és a csábítás határán mozognak. Nem egyszerűen bájosak, hanem addiktívak, vonzóak, egyszerűen fel akar falni, aki megérzi ezt az illatot. És gyakran tényleg megállíthatatlan vágyat keltenek, tényleg egyszerűen csak így át akar ölelni, aki megérzi, és csak szaglászni akar. Mindannyian vonzódunk az édes illatokhoz, és hát ez az illatcsalád, ez ezt használja ki. Nagyon-nagyon addiktívak, vigyázni kell vele. Ezt az illatot tényleg akkor javaslom, amikor azt akarod, hogy valaki ne tudjon kiverni a fejéből. Ezeket az illatokat nagyon-nagyon gyakran az érzékiséggel kapcsolják össze. Hát nyilvánvalóan az érzékiség az nem csak a szexualitást jelenti, hanem az evést is. Ugye az ételek és a szexualitás nagyon gyakran összekapcsolódnak a fejünkben is, és ez így van az illat érzékeléssel is. Szóval ezért ezek az illatok tényleg nagyon szexiek és nagyon érzékiek, de nem a vad bujavágyak, ártatlanság köntösébe csomagolt érzékiség. Ezek az illatjegyek lehetnek például nyilvánvalóan a cukor, vagy bármilyen cukros jegy, a vanília, tonkabab, karamell, méz, bármi, ami ugye ezt az édesség érzetét adja. Csoki, kávé, mogyoró, praliné jellegű illatjegyek, mandula, marcipán, mostanában nagyon divatosak a teljes akkordok, illetve a fahéj, és ezek a kicsit melegebb fűszerek. A gurmé illatok tényleg a legédesebb, legkényeztetőbb illatok, úgyhogy bánj vele okosan,
és tud, hogy mikor kell viselni ezeket. Rengeteg példát tudnék hozni ezekre az illatokra, ezekre az édességes, kényeztető illatokra. Nagyon sokat lehet most kapni a piacon, nagyon nagy trendje van, de az egyik, ami nekem egy nagyon nagy benyomást tett rám, érdemes megszaglászni, hogyha van rá módotok, nagyon-nagyon drága. Ez a Profumum Rómának a Confetto illata. Nekem is van egyébként a Profumum Rómától párfümöm. Ez szerintem a párfüm család királya, tehát a legjobb párfümök a Profumum Rómánál lehet őket kapni, nagyon sokféle van, nagyon-nagyon erős, gyakorlatilag majdhogy nem illatolajok, elképesztően potensek, és fantasztikusan összerakott illatok, és ez nincs másképpen a Confettónál sem, ami gyakorlatilag egy olasz cukrászdának az illatát idézi. Nem is kell ennél többet mondanom, tehát tényleg fantasztikus illat, nem egy új párfüm, úgyhogy aki nem szereti a nehéz és nagyon erőteljes párfümöket, annak ezt nem ajánlom. Azoknak inkább ajánlom a Kayali párfümöket, ami egy picit egyébként megengedhetőbb párfümcsalád, és rengetegféle ilyen finom, édes, ehető illatot kínál, és tényleg nagyon-nagyon klasszak. Young Pistachio Gelato, Vanilla Candy Rock Sugar, van az almás illata, és még rengetegféle ilyen klassz, ehető, édes és csábító illata van. Nagyon trendi most, viszonylag hosszantartó és viszonylag potens illatok is. Én azt mondom, hogy ezeket is érdemes megszaglászni. És most jöjjön az én abszolút kedvencem, már beszéltem erről az egyik Zarás videóban, szerintem ez a Zarának az egyik legjobb párfümje, a Moonlight Whisper, most már intense változatban is lehet kapni, úgyhogy ha akarsz venni magadnak, akkor az intense változatot vedd meg, mert az még erőteljesebb, elképesztően erős, potens illat, nagyon sokáig tart, gyakorlatilag még másnap is érezheted magadon. Szóval fantasztikus illat, tehát tényleg csak szuperlatívuszokba tudok róla beszélni. Nekem ez a kedvenc párfümöm a Zarától, és a legjobb párfümök 10-es listáján is rajta van nálam, úgyhogy el tudjátok képzelni, hogy ez mennyire egy klassz illat. Egyébként ebbe is vannak pisztáciás jegyek, hasonlít a Kayali-nak a Young Pistachio Gelato párfümjére, csak jobb. Na hát most már tudjuk, hogy milyen hatással tudunk lenni a világra, de azért van még valami, ami nagyon befolyásolja azt, hogy milyen lehet a megítélésünk. Az illatok iránti preferenciánk azok folyamatosan változnak. Ami a 80-as években divatos volt, és trendi, és mindenki imádta, az már elavultnak és túlságosan erősnek tűnhet manapság. Ez a változás köszönhető annak, hogy az illatokhoz kapcsolódó érzelmeink, emlékeink, illetve a világ változása maga befolyásolja azt, hogy mi a divatos. Pontosan úgy, mint a divatvilágban. A párfümökben is vannak divattrendek, és akár tudatosan vagy nem tudatosan, de te is a részese vagy ennek. Nyilvánvalóan, ahogy mondtam, ezt az ópium párfümöt már nagyon kevesen viselik manapság, hiszen ez nem egy trendi illat. Ebből rögtön egy öreg néni illat jut eszedbe, vagy hát nem mindenkinek nyilvánvalóan, nem akarom megbántani, akik ezt viselik, mert én is nagyon szeretem, de nem egy friss és modern érzetet keltenek ezek az illatok, úgyhogy érdemes tudnunk azt, hogy mik a trendek a divatvilágában is. És ezek a párfümtrendek egyébként óriási hatással vannak az összes illatra. Lássuk például vagy nézzük például az elmúlt években valami óriás hype-ot kapott a Baccarat Rouge 540-es párfümje, ugye ez egy nagyon-nagyon drága, niche párfümnek számított akkor, mikor berobbant a párfümök világába, és manapság már hát megszámlálhatatlan változata van forgalomban, nem csak gyúpok, hanem komoly párfümházak is átvették a DNS-ét, hiszen annyira sikeres volt, hogy mindenki szeretne egy szeletet a tortából, és amikor valamit így felkapnak, akkor az összes többi párfümház elkezdi másolni ezeket a DNS-eket. Hasonlóképpen az elmúlt szezonokban a Bianco Latte, ami szintén egy ilyen óriási, felkapott illat volt, és ez hozta be egyébként a trendekbe ezeket a teljes hatású, édes illatokat, és manapság már minden magára valamit adó párfümház kijött egy ilyen édes, teljes, cukros illattal. És ezáltal, hogy a párfümipar alkalmazkodik a változásokhoz,
egy másik jelenség is kialakul, hogy a piac telítődik bizonyos DNS-ű illatokkal. Teljesen hasonló illatokat hoznak létre, úgyhogy a szerény szemlélő számára nagyon gyakran olyan érzetet ad, hogy gyakorlatilag mindenhol ugyanazt az illatot lehet kapni, vagy közel hasonló illatokat. És az a jelenség is nagyon érdekes egyébként, hogyha egy parfüm beválik, nézzük például a La Vie Belt, vagy az Idol-t, hányféle flanker vagy változat jött létre belőlük. Azért, mert egy illat bevált, és rengeteg nőnek tetszett, ezért meglovagolják ezt a hullámot, és icipici változtatásokkal számtalan új variációt hoznak létre, mindezt azért, hogy egy jól eladható illatkreációt hozzanak létre, nem kell olyan sokat gondolkozni rajta, megvan a bevált recept, csak egy picit hozzáadnak, kicsit variálnak, és puff, már 100 000-ek veszik is. Ezért, hogyha egyedi parfümöket szeretnénk találni, érdemes árgus szemekkel követni azt, hogy mik a feltörekvő trendek, illetve a feltörekvő parfümök. Most egy picit arról fogunk beszélni, hogy mik az új irányzatok az illatok terén, milyen új trendek várhatóak, és hogy mi az, amire érdemes odafigyelned. A gourmet illatok azok óriási népszerűségnek örventek az elmúlt szezonokban, az elmúlt években, és ez nem is fog változni. Ezek az édes, ennivaló illatok itt maradnak velünk. A változás, hogy egy sokkal komplexebb és kifinomultabb irányba fognak fejlődni. A klasszikus vanília és karamell helyett sokkal inkább ezek a kicsit füstösebb, diósabb jegyek fogják átvenni az uralmat, mint a dió, a mogyoró, a szezámmag, a pekán, és ezáltal egy új, izgalmas mélységet fognak adni a gourmet parfümöknek. A klasszikus édeskés illatok helyett a piac most sokkal inkább egy kicsit kifinomultabb, kevésbé cukorkás, és inkább a luxus édességeket idéző illatokra helyezi a hangsúlyt. Ahogy a divatban is, ugye a környezetvédelem, a fenntarthatóság, maga a környezet fókuszba kerülése abszolút látható, ez így van egyébként az illatok terén is. A természet ihlette parfümök egyre nagyobb teret fognak hódítani. Ilyenek például a sós, vizes, tengeri illatokkal rendelkező kompozíciók, a tengeri só, a hínár, uszadékfa, mindezek a furcsa, természetes jegyek fognak bekerülni ezekbe a legújabb illatkomplexekbe, illatkompozíciókba. Az emberek egyre inkább keresik ezeket a friss, természetközeli élményeket, a természetes illatokat, ahogy a ruházkodásban, a parfümök terén ugyanígy. És nem tudom kihagyni az abszolút merész, váratlan és iszonyatosan furcsa illatoknak a térnyerését. Ezekről egyébként bővebben írok a blogomon is, úgyhogy ha szeretnél tudni a világ legfurább parfümjeiről, tényleg elképesztőek, akkor olvasd el mindenképpen a legújabb blogposztomat, a boldal.com webcímen megtalálhatod, és ígérem neked, hogy nagyon furcsa. Szóval a piacon megjelentek az egészen extravagáns illatjegyeket tartalmazó parfümök, amikre nem is számítanál. Ilyen például a pizza, a bazsalikom, a paradicsom, a tea, az umami, kicsit sósabb illatok, zöldséges jegyek. Nem is tudná az ember elképzelni, hogy ezek használhatóak egy parfümben, de ez az irány, ez most nagyon erőteljesen érzékelhető lesz. Például a matcha, a tea, ezek nagyon népszerűek lesznek, vagy a rebarbara, tehát tényleg ezek egyfajta új és izgalmas érzetet hoznak a parfümök trendjeibe. Ugye most a parfümöknek óriási divatja van, a TikTokon, az interneten, mindenhol rengeteget beszélnek a parfümökről, úgyhogy az emberek nagyon nyitottak lettek az új illatélményekre, és egy kicsit belefáradtak abba, hogy újra és újra ugyanazt az illatot szagolják minden parfümökbe, úgyhogy nagyon-nagyon fontos lett számukra, hogy minél érdekesebb illatélményekben legyen részük, és új és meghökkentő parfümöket keresnek. Hát meg is kapják. A parfümipar nem csak az illatok trendjeiben fog változni, hanem abban is, hogy hogyan készülnek, hogyan reagálnak ránk, illetve, hogy hogyan használjuk őket. Érdekesnek hangzik, igaz? A legújabb technológiai fejlesztések és az új fogyasztói igények egy teljesen új világot és egy új irányt nyitnak a parfümök világában.
A parfümkészítés hagyományosan az egy művészet és kézművesség volt, de most a mesterséges intelligencia, illetve az új technológiák egy teljesen új szintre emelik ezt az ágazatot. Az AI egy teljesen új megközelítést tud hozni a piacra, hiszen algoritmusok, illetve adatbázisok alapján elemzik a piacot, és ezáltal sokkal naprakészebbek tudnak lenni a fogyasztói igények terén. Ma már léteznek teljesen AI által generált parfümök, és egyébként a legnagyobb parfümházak is elkezdték használni ezt a technológiát. A személyre szabott illatok is egyre inkább terjedőben vannak. Egyébként lehet, itt Stockholmban is van egy üzlet, ahol egy AI elemzi az általad megadott adatokat, és ő állítja össze a teljesen rád szabott, személyre szabott parfümöt, sőt, akár 3 féléből is lehet választani, tehát 3 variációt is fel tud ajánlani ez a mesterséges intelligencia. Szóval lehet olyan illatokat, olyan egyedi illatokat rendelni, ami tökéletesen passzol a viselőjéhez. És bár rendkívül izgalmas a mesterséges intelligencia felhasználása, azért remélem, hogy az emberi kreativitás és a mesterséges intelligenciának a gyorsasága, illetve elemző képessége azért kéz a kézbe fog tudni haladni. Kutatások folynak olyan elektronikus illatgenerátorok létrehozására, amiknek a segítségével akár okos eszközökről is aktiválhatóak bizonyos illatok. Egészen hihetetlen hangzik, nem? Képzelj el egy olyan jövőt, hogy az okos telefonodról beállíthatod, hogy éppen milyen a hangulatod, éppen milyen eseményre tartasz, mik a preferenciáid, és ezek alapján a megfelelő illatot fogja rád spriccelni az okos eszközöd. Hát elképesztő. Na hát most már tényleg mindent elmondtam, amit a parfüm választásról tudni kell. Most nézzétek meg, hogy mik azok az új parfümök, amiket én szereztem be az elmúlt, hát nem is tudom, fél évben, nem is tudom, mikor volt utoljára parfümös videóm. Egy jó párat sikerült megkaparintanom mindenféle variációban és mindenféle illatcsaládnak megfelelően, úgyhogy nézzük most, hogy mik a zsákmányaim. Most mutatok nektek néhány abszolút újdonságot, mutatok néhány klasszikus parfümöt, és mutatok néhány kifejezetten olcsó árkategóriát is. Az első, amit meg akarok nektek mutatni, ez a Carolina Herrera parfüm, Call Me Darling. Ezt Amerikába vettem, ugye karácsonykor Amerikába voltunk, és teljesen meglepődve láttam ezt az új sorozatot. Ezt nem lehet kapni Európában még egyáltalán, úgyhogy nyilván rögtön le is csaptam rá. Egyébként ez a 2022-es Lucky Charm kollekciónak a része, és szerintem ez a legjobb darabja, amit választottam. Nézzétek meg, hogy mennyire kis cuki. Ez a kis Lucky Charm van rajta, ez a kis rúzsocska, és egy nagyon szép letisztult, de nagyon nőies kis üvegecskéje van, szerintem nagyon szép. Hogyha létezik egy parfüm, ami a nőiességet egy nagyon modern és kifinomult módon ragadja meg, akkor ez az. Ez egy nagyon finom, nőies, virágos, kicsit gyümölcsös illat, ami abszolút alul értékelt a piacon. Szerintem sokkal többet kellene beszélni erről a parfümről, mert tényleg a nőiesség megtestesítője egy nagyon-nagyon modern változatban. Egészen isteni, a fejjegye az cseresznyetej, vagyis cherry milk, gyakorlatilag mint egy cseresznyés turmix, egy picit ilyen finom, rózsaszínes, kicsit teljes illat. A szívjegye az narancsvirág, és az alapja tonkabab. Tehát el tudjátok képzelni, hogy ez a nagyon finom, meleg, édeskés, virágos kis mix, ez tényleg elképesztően isteni. Az első fújás után tényleg ez a cseresznye és tej édessége bontakozik ki, de ettől nem lesz egy cseresznyés parfüm. Nem émeítő, nem cukros, csak annyira édes tényleg, amennyire kell neki. A cseresznye az egyáltalán nem egy cukorkás cseresznye, hanem sokkal inkább egy krémes, majdhogy nem egy picit ilyen viaszos hatású, nagyon-nagyon nőies. Talán romantikus is. És van egyfajta ilyen luxus testápoló illata is, nem is tudom, egy tisztasága, tényleg isteni. A másik újdonság, ez a Dolce Gabbana-nak a Devotion illata, csodálatos az üvege, tényleg, és ez egy isteni gurmé illat. Isteni, nagyon-nagyon extra, exkluzív illat.
Szerintem ez egy abszolút nyári illat, amikor tényleg egy nyári estén limoncellót kortyolgatsz, egy vaníliás, krémes, abszolút egy ilyen ennivaló illat. Egyébként ez egy 2023-as illat, Oliver Cresp alkotása, és szerintem egészen fantasztikus. Hát tavaly nagyon-nagyon nyomták ugye decemberbe a reklámkampányát, úgyhogy azért is vettem meg. Én ezt új parfümnek titulálom, mert viszonylag friss a piacon. Amikor először kifújod és megszagolod, egy ilyen nagyon erős, citrusos robbanás érzel, de ez a citrusos robbanás nem ez a savanykás illat, hanem sokkal inkább, mint egy kandírozott gyümölcs. Én leginkább vagy a limoncellóhoz, vagy pedig, mi is ez a karácsonyi olasz sütemény, úristen, nem jut eszembe a neve. Panetton, a panettonhoz hasonlít. Ez a vaníliás, narancsos, kandírozott narancs, citrom illat, vaníliával, egészen elképesztő jó illat, úgyhogy ha van lehetőségetek ezt kipróbálni, mindenképpen, ez is egy nagyon-nagyon csajos illat, de tényleg aki szereti az ilyen gurmé illatokat, ezeket a sütemény, vaníliás, citromos illatokat, azt nagyon-nagyon javaslom, hogy ezt próbáljátok ki, nem fogjátok megbánni. Erősségre viszonylag erős, tehát mikor befújod vele magad, azért az betölti a teret, viszonylag tartós is, szerintem 6-8 órát az minimum kibír, ruhán meg hát annál még többet is. És szerintem egy eléggé sokoldalú illat, én azt mondom, hogy ez bármikor lehet viselni, mert ez sem annyira, hát nem annyira melbevágó, egy viszonylag kellemes, finom, puha illat, talán így tudnám a legjobban jellemezni. És akkor most jöjjön az új szerelem. Ez már nem új parfüm, ez egy klasszik. Én egyébként korábban annyira nem vonzódtam az ilyen klasszikus parfümökhöz, hát ahogy öregszem, idősödök, érek, bölcsülök, egyre inkább kedvelem ezeket a klasszikus illatokat, és ez nem más, mint a Chanel Coco klasszik, így van, de mégis valahogy annyira beleszerettem, hogy ezt egyszerűen nem tudom elmondani. Ennek is ugye csodás az üvege, hát az illata. Egyszerűen bármikor megszagolom, vagy megillatolom, hogy lehet ezt szépen mondani, egy ilyen boldogság feeling. Tényleg ez egy abszolút ikonikus, klasszikus illat. Ez azt hiszem 1984-ben jelent meg a piacon, nyilván azóta már sok-sok változata, illetve újrakeverése jelent meg a piacon, de egy klasszikus illat, sose fog kimenni a divatból. Ez egy ilyen keleti fűszeres kompozíció, egy gazdag, mély illatvilágú parfüm. Szerintem nagyon kifinomult, de nagyon érzéki is emellett. Amikor először kifújod, egy ilyen nagyon nem tudom, hogy szeretitek-e a koriandert, én nagyon szeretem a koriandert parfümökben, egy ilyen korianderes, rózsás illatfelhő. Nagyon erőteljesen fűszeres, virágos, ugye az alapjegye az tonkabab, borostyán, szantálfa, szóval van egy ilyen elképesztő krémessége, vanília, mindenféle virág, nagyon-nagyon komplex felépítésű, most nem is fogom elmondani nektek ezt a teljes illatkompozíciót. A lényeg az, hogy egy nagyon meleg, nagyon fűszeres, kicsit virágos, vaníliás, kicsit keleties feelingű, de ez sem egy tolakodó illat. Ennek a parfümnek idő kell, tehát ez nem egy ilyen super hype parfüm, ennek meg kell adni az időt, hogy szépen ki tudjon fejlődni, és minden lépésén végigmenjen. Tehát ez az egész nap folyamán egy másfajta arcát fogja megmutatni. Ez mindenképpen egy érett, kifinomult, elegáns illat, semmiképpen sem kislányoknak való, ehhez kell már egy érettség. Igen, valóban ez egy érett illat, ez tény, de régi módinak semmiképpen sem mondanám. Szerintem ez egy olyan klasszikus, ami 5 év múlva, 10 év múlva és 15 év múlva is egy nagyon-nagyon kellemes illat lesz. Hát nyilvánvalóan ez nem egy olcsó illat,
de van egy olyan párfüm, ami nagyon emlékeztet erre, és sokkal olcsóbb. Megmutatom nektek. Még egy szippantást. Isteni! Hatásában ez a Chopard Cashmere párfüm engem nagyon-nagyon emlékeztet a kokóra. Ez egy picit vaníliásabb, de ugyanez a fűszeres, meleg, puha, átölelő kis felhőcske feelingje van. Hasonló fűszerek vannak ebbe is. Mondom, ez egy picit vaníliásabb, a kokó az egy picit virágosabb, de ez fillérekért egy elképesztően jó illatkompozíció, úgyhogy ezt is érdemes kipróbálni, főleg, hogyha szereted a kokót. És akkor jöjjön még egy klasszik, a Coco Mademoiselle, kicsit kislányosabb. Így néz ki, és ez is fantasztikus. Úristen, hát nyilvánvalóan óriás különbség van a Coco és a Coco Mademoiselle között, ez két külön világ. És ez egy... Nem szeretem a citrusos illatokat, csak bizonyos módon szeretem. Pont így, ahogy ebbe van. Mert ez nem egy savanykás, hanem egy ilyen nagyon friss, pezsgő, citrusos fejjegy, amit megérzel, amikor először kifújod ezt az illatot. És még ez egészen sokáig érezhető, ez a vibráló, narancsos, citrusos érzet. Ezután megjelennek a fehérvirágok, a jázmin, a rózsa, és egy ilyen nagyon finom, rózsaszínes, lányos illattá kezd átváltozni. De ez semmiképpen sem mondható egy nehéz, romantikus illatnak, végig megtartja ezt a könnyedségét, úgyhogy ezt abszolút tudom ajánlani olyan fiatal lányoknak, akik szeretik a klasszikus illatokat, akiknek egy ilyen... klasszikus stílusa van, akik nem feltétlenül az utolsó divatrendeket követik, mert van benne egy ilyen lányosság, egy kicsit ártatlan, egy kicsit ilyen pezsgő életérzés. És aztán megjelennek a bázisjegyek is, egy kicsit vaníliásabb, egy kicsit puhább. Szerintem ez a párfüm mindig mindenkor viselhető, viszonylag tartós, tényleg 6-8 órát a bőrön biztos, hogy megmarad, ruhán sokkal tovább. Ez is hát olyan párfümnek mondanám amúgy, ami, ha valami extrát akarsz, ne ezt válaszd. Ez egy ilyen nagyon megbízható társ, egy jó barát, aki tényleg bármilyen szituációban megállja a helyét, semmi felkavaró, egy ilyen, olyan, mint egy jó házastárs. Megbízható, és szereted. Ennyi. Néha ez bőven elég, amikor nem akarsz semmi extrát, csak egy nagyon finom illatot magad köré. Ez egy tökéletes választás irodába, vagy olyan társas egy színházba, amikor nem akarod, hogy a melletted ülő megfulladjon, de mégis legyen egy kellemes illatod. Úgyhogy szerintem ez is egy nagyon-nagyon-nagyon finom illat. Ja, hát és ugye ennek a kis társát fogjuk kisorsolni, ez egy teljesen friss, bontatlan testápoló, nagyon erős illata van egyébként a testápolójának is, úgyhogy ez egy nagyon jó rétegző testápoló lehet, tehát fölötte használhatsz bármilyen rózsás, vagy virágos, vagy akár gurmé illatot, úgyhogy a videó végén megmondom, hogy hogyan lehet ez a tiéd. És akkor most jöjjön egy trend párfüm, ami most abszolút menő, de nem drága egyáltalán. Ez a Sweet Tooth, a Sabrina Carpenternek az új illata, láthatjátok, irtózatosan cuki kis csomagolásba, ez a kis pink tábla csoki, szerintem nagyon édes. Nyilvánvalóan ezt Dorka lányom kedvéért vásároltuk meg, ezt ő is viseli, ez nem az én párfümöm, de gondoltam, hogy azért ezt megmutatom nektek. Ez egy 2022-es párfüm, és szerintem tökéletesen képviseli Sabrina Carpentert magát. Egy nagyon cuki, nagyon cukros, nagyon édes illat, ami a nagyon meglepő benne, hogy nagyon visszafogott, szóval egyáltalán nem erős, tényleg egy ilyen pici kis lebegő illatérzést hagy rajtad. Amikor egy ilyen nagyon gurmé, erős, édes párfümről beszélünk, vagy meglátod a csomagolását, azt gondolnád, hogy ez tényleg egy ilyen nagyon vabum illat lesz, és egyáltalán nem az. Tehát hagy egy ilyen nagyon édes, lebegő érzést a bőrön. Nyilvánvalóan nekem is vannak olyan párfümök, amiket nagyon szeretnék kipróbálni, de hát azért nem tudja az ember elkölteni a világ összes pénzét rá, úgyhogy én is így vagyok vele, ezért gyakran fordulok a
a dupe-okhoz, a Divine-hoz például. Most nemrég láttam egy interjút Zólyomi Zsolttal, ugye a nagy magyar orral, akivel egyébként én magam is készítettem interjút, mikor még évekkel ezelőtt egy magazinnál dolgoztam, és beszéltek a másolatparfümökről, ugye ez milyen problémákat okoz a parfümök világába, illetve a dupe-okról. Én is teljes mértékben elítélem a parfüm másolatokat, szerintem ennél hülyeségebb nincs, mint hogy egy márkás másolat parfümöt vesz valaki, hiszen nyilvánvalóan az egyrészt megkárosítása a cégnek, másrészt meg minek, de hát remek dupe-okat lehet kapni, ugye a dupe az olyan illat, ami nagyban hasonlít az eredetihez, de nem teljesen ugyanolyan, és nem is akarja magát úgy eladni. A Divine parfümök azok pont ilyenek, nagyon sok nagy márkára hasonlító parfümöket lehet náluk kapni, és én nagyon szeretek tőlük rendelni, viszonylag szép az üvegük is. Most 2 parfümöt rendeltem tőlük, az egyik a Bianco Latte, ugye amit már említettem korábban is, egy nagyon trendy parfüm, egy nagyon édeskés teljes illat, és én ezt megszagoltam eredetiben is, de végül is nem ezt vettem meg, mert túlságosan édes volt, hanem ennek az egyik testvérét, a Celine-t, a Giardini di Toscanától. Egyébként ez egy gyönyörű szép parfüm, és isteni illata van. Ez is egy édes parfüm, de nem annyira brutális, mint a Bianco Latte. Tudni kell ezekről a parfümökről, hogy ez tényleg nagyon potens, tehát egy spritz, és már az egész szoba tele van vele, úgyhogy nekem ez a Bianco Latte egy kicsit túlzás volt. Ezért rendeltem meg a dupe-ját. És milyen jól tettem, mert hogy isteni illata van, ez a nagyon finom, krémes, karamellás, vaníliás, tonkababos, tényleg olyan, mint egy cukrászdába lépnél be konkrétan, de sokkal kevésbé erőteljes az illata. Ugyanaz a feelingje megvan, tényleg nagyon-nagyon finom, de hát sokkal kevésbé erős. Egyébként, hogyha Divine parfümöket vesztek, nagyon jó áron lehet kapni őket. Érdemes egy picit megmacerálni. Nézd meg ezt a videót a macerációról, hogyha nem tudod, miről van szó, mert hosszú távon sokkal erőteljesebb és potensebb lesz az illat. Olyan illata van, mint az amaretto sütinek, amit Olaszországban a kávéhoz adnak. Nagyon-nagyon finom, tényleg. Nagyon édes, de nagyon finom. A másik, ez a Kayali-nek a Eden Sparkly Litchi, vagy valami ilyesmi a neve, amit a Sephorában mi rengetegszer kipróbáltunk a Dorkával, és tényleg isteni finom, egy ilyen nagyon csajos, nagyon pink, pezsgő, vibráló illat, de hát már erre mászten tényleg végképp nem maradt pénzem, hát annyit költöttem parfümökre, bár nem mindet magamnak vettem, van, amit ajándékba kaptam, de hát akkor is úgy voltam vele, hogy először megnézem, hogy ez hogy néz ki az én bőrömön, aztán esetleg megveszem az eredetét. De milyen jól tettem, hogy ezt megrendeltem, mert isteni finom. Szóval tényleg egy ilyen nagyon gyümölcsös, virágos, ugye licsi van benne, fekete ribizli, rózsa, ibolya, egy ilyen gyümölcsös, virágos illat, ez sem tolakodó, egyáltalán nem túl édes, van egy kis fanyarsága, egy pezsgése, egy ilyen tényleg nagyon nyárias, nagyon könnyed, nagyon lányos, majdnem hercegnős illat. Mindenki megérdemli, hogy egy kicsit hercegnő legyen, úgyhogy ez szerintem egy isteni illat, és hát ezen az áron tényleg ingyen van ennyi pénzért, főleg, hogy egy ekkora 100 millis üvegbe hozzák, úgyhogy szerintem ezeket érdemes kipróbálni, ez nem reklám a Divine-nak, szimplán én nagyon-nagyon szeretem ezeket a parfümöket, főleg úgy, hogyha valaki mondjuk nem tud megengedni magának egy drágább márkás parfümöt, vagy épp, hogy ki szeretné próbálni, mielőtt beruház egy drágább parfümbe, szerintem ez egy tökéletes megoldás. Na jó, de most akkor már biztos elegetek van belőlem, akkor beszéljünk a nyereményjátékról. Itt a kicsike, akit meg lehet nyerni, a Coco Mademoiselle-nek ugye a testápolója, és nagyon-nagyon egyszerűen lehet hozzájutni ehhez a kis csodához. Nyilvánvalóan kérlek szépen, hogy lájkold be a videót, iratkozzál föl, ez egy alapvető belépő a játékba. Ezek után pedig kérlek szépen, hogy kommentelj.
Igazából nagyon kíváncsi vagyok, hogy neked mi a véleményed, mik a gondolataid a párfümökkel kapcsolatban. Például nagyon kíváncsi vagyok, hogy neked mi az abszolút kedvenc párfümöd és miért. Azt is megírhatod, hogy ha egy párfümöt kellene választanod életed végéig, akkor az melyik lenne. Válaszolj bármelyikre ezek közül a kérdések közül. Tényleg kíváncsi vagyok, de más gondolatot is nyugodtan leírhatsz, és hogyha kommentelsz, akkor bekerülsz ebbe a sorsolásba. 2 hét múlva lesz a sorsolás, nem tudom megmondani milyen nap, mert elfelejtettem a naptárba megnézni, de ide ki fogom írni nektek a képernyőre, illetve a videó leírásba is. Ez a belépő a nyereményjátékba, lájkold a videót, mindenképpen iratkozzál föl, és válaszolj valamelyik kérdésre ezek közül a kommentben. Ezen kívül, hogyha megosztod ezt a videót, azt is nagyon-nagyon értékelni fogom, hiszen lehet, hogy más hölgynek is értékes vagy érdekes lehet, vagy szeretnének velünk együtt játszani, úgyhogy oszd is meg, kérlek szépen. A nyertest azt az Instagram oldalamon fogom kiposztolni, úgyhogy kérlek szépen, ha szeretnéd megnyerni ezt a kis Chanel testápolót, akkor mindenképpen látogass el az Instagram oldalamra, be fogom linkelni ezt is alulra a leírásba, mert ott fogom megosztani azt, hogy ki lesz a nyertes. Jó? Előre is köszönöm, nagyon drukkolok mindenkinek, és egyébként meg nagyon köszönöm, hogy itt voltál velem ebben a végtelen hosszúságú videóban. Remélem, hogy tényleg tetszett, és találtál benne érdekes információkat. Úgyhogy köszi, hogy itt voltál, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!